becsúszkálsz a terembe, ugye? Nincs becsúszás a terembe, Jaj, csak igen? egyet. Én nem fogom engedni. Akkor ide vagyok. Nagyon melegen. Úgy, hogy egyszer tudod mi volt? Először legalább 10 fokot. 10 fok az nem sok. Legfeljebb 20 fok. Az a legmagasabb, amit tartstok. Nekem a 20. Annyira vasek, hogy ott éltek rajtam. Még megetem a magad, az iszom. Bárcsak ez le is van hozzám írva. És a 2 fokos. Inkább 4 fok. Na, de mikor jártam, ezt nagyon megvettem. Mit csinálják az uniba is? Hát nekem meg nincsen.